Egy utolsó villámgyors suhintás, és a tanítvány a lába előtt hevert a vértől és a verejtéktől megfestett hóban. Utolsó szavát csak most értette meg a harcos. Sensei. Vajon az idő elszáll a mester fölött eléggé, hogy túlélhesse ezt a párbajt a harcos? Lehet, hogy így lett volna, ha a tisztást körülvevő fák árnyai közül nem lép elő a Ronin. A sógunátus romokban klánnak farkasa ebben az 1-4 játékos számára kalandokat ígérő társasjátékban, a Senjutsuban. Te melyik szamurájjal válsz a párbaj mezőkurává? Sziasztok! Csima Vilmos vagyok, és ez itt a Játékra Kész YouTube csatorna. Ma talán az elmúlt időszak legjobban várt játékát hoztam el nektek. Ez nem más, mint a Senjutsu, ami a Stone Sword Games-nek a játéka, és igazából egy 2-4 játékosig játszható stratégiai játék, ami a japán sógunátusok világában játszódik. Fantasztikus játék, nagyon sokan megijednek tőle, 33 oldalas szabálykönyv, rengetegféle szabály, de el kell mondanom nektek, hogy nem annyira vészes, viszont borzasztóan szórakoztató. Ketten is akár egy sakkjátszmát is játszhatjátok, illetve akár csapatban is lehet játszani ketten egymás ellen. Úgyhogy mindenképpen megér egy próbát. Első körben megpróbálom megmutatni nektek, hogy hogyan kell setupolni a játékot, mit jelent benne, majd utána megpróbálunk egy pár kört bemutatni. Vágjunk is bele! Tudjátok, hogy minden játék bemutatót most már tradicionálisan valamilyen történelmi bemutatóval, vagy egy kis történelmi háttérrel szoktam kezdeni. Most úgy döntöttem, hogy mivel rengetegen japán témában nézik a Shogun című sorozatot, nem győzném felhívni a figyelmet arra, hogy a sorozat James Clavellnek a Shogun című könyvéből, ami egyébként 2 kötetes, és nem kevés oldalszámú könyve. A könyv egyébként fantasztikusan jó, nagyon jól hozza a 16. századi japán kultúrát, azzal a fennhanggal, hogy ugye a neveket átírta, aki Toranagának hívnak, az egyébként Tokugawa, és egészen eljutunk a Sekigaharai csatához a második kötet végével. A Shogun egyébként James Clavellnek egy lényegesen hosszabb ciklusának az első 2 kötete. Mindenképpen érdemes egyébként az egész ciklust végigolvasni. Emlékeim szerint a 3. és 4. könyv is Japánban játszódó, és a Gaijin névre hallgat egyébként. Amit még szeretnék ajánlani nektek, ha bele akartok menni egy kicsit ebbe a japán gondolkodásmódba, illetve a shogunátus és ez hogy működött, Yamaguchi Sangónak a Tokugawa című könyve, ez Toranagáról szól, mármint a Tokugaváról szól, aki a sorozatban Toranagaként szerepel. Lenyűgöző ez a könyv is, itt ugye egy japán író ír Japánról, tehát ez egy egészen más oldalról autentikus megfogalmazás. És harmadiknak, most nem hoztam el a könyvet, de még a Taiko című könyvet ajánlanám, szintén japán író művéből, ha jól emlékszem, Yoshikawa Eiji az író neve. A Taiko pedig ugye a shogunátus, megint csak a sorozatban lévő shogunátus, illetve a régens tanács előtt a Taiko volt az egyeduralkodó, az ő életét gyermekkorától egészen a haláláig dolgozza fel, szintén egy fantasztikus mű. Tehát, hogyha ezeket a könyveket elolvassátok, akkor abszolút képbe kerültek a 16.-17. századi japán kultúrában, és megértitek a shogunátus, illetve a japán szamurájok gondolkodásmódját. Akkor kezdjünk is bele a játékba. Nos, itt látjátok a Senjutsunak az összes játékelemét, amivel foglalkozni fogunk. Először fogok pár szót ejteni a játékmenetről, ezzel kezdeném, vagy utána egy pár szót a karakterekről, azaz a harcosokról, utána pedig minden lényeges elemen végig szaladunk, hogy mit láthatunk és hogyan működik a játékban. Kezdjük akkor tehát a játékmenettel. A Senjutsu egy körökre osztott játék, tehát alapvetően vannak olyan mozdulatok, amiket egyszerre csinálunk, de igazából körönként fogunk haladni. Most én a 2 fős játékra fogok csak kitérni,
Lehet többen is játszani, ahhoz olvassátok el majd a szabálykönyvnek az adott fejezeteit, illetve tervezünk majd későbbiekben egy gameplayt, ahol 4-en fogunk leülni és játszani a játékkal. A körben mit tehetsz? Borzasztó egyszerű, húzol egy kártyát a karaktered képességkártyáiból, majd a kezedben lévő kártyák közül kijátszol egyet, képpel lefelé magad elé. A képességkártyákat az ellenfeleddel egyszerre fogjátok felfordítani, képpel felfelé, és a kártyákon lévő szöveg fogja meghatározni azt, hogy aktuálisan mit csináltok. Most akkor nézzük meg először a karaktereket. Hogy néz ki egy karakter? 4 karaktert kapunk az alapjátékkal, a tanítványt, a harcost, a mestert és a ronin. Eddig akárhány videót, akárhány magyarázatot láttam, mindenki vagy a harcost, vagy a mestert választja, úgyhogy én ezt a kettőt el is rakom rögtön. Sokkal inkább a tanítvánnyal és a róninnal fogunk tovább haladni. A tanítvány és a róninnal nem tudom miért nem kedvelik egyébként őket, szerintem tök jó karakterek. Nézzük meg első körben a tanítványt. Ugye van egy 3D nyomtatott kiváló karakterünk. Láthatunk rajta egy kis háromszöget, ez a kis háromszög a karakter orientációját mutatja. Tehát, hogyha mondjuk ide tettem, akkor ebbe az irányba néz, a kártyákon lévő tulajdonságok is, ami ebbe az irányba tud mozogni például a okáért. Ugyanezt láthatjátok a Róninnál is, akit felteszek a másik oldalra, mondjuk. Láthatjátok a karakter kártyát magát, ugyebár. A Roninnak van az első, az előnyt jelenti, később ki fogok térni, hogy mit jelent. A második szám az a kezet jelenti, tehát hogy hány kártya lehet a kezünkben, a harmadik pedig az életerőt. A tanítványnál mindez szintén 5-5, viszont az előny az 62. Az előny alapvetően, hogyha ugyanakkor jönnénk bizonyos helyzetekben, amikor egyszerre történik valaki, akkor fontos, hogy kinél van az előny. Ezt, amikor kiválasztottuk a karaktereket, ezen a lapkán fogjuk jelölni. Itt láttuk, hogy a Roninnak 27-es, míg a tanítványnak 62-es, tehát a tanítványét tesszük fel, míg a Roniné megy alá. Hogyha 4-en játszanak, akkor ez így szépen eloszlana. Egyébként ez az előny kártyák hatására változhat a játék folyamán, tehát ez nem azt jelenti, hogy a tanítvány mindig előnyben lesz a játék során. Tehát a második kártya az a Kamea Fa, ami igazából a különböző harci állásokban való jártasságát fogja jelölni a karakterünknek. Ezt is letesszük például magunk elé, és kezdetben erre rá fogjuk tenni a semleges mezőre ezt a kis gyűrűt, innen indulunk. Látható ezen a fán az is, hogy vannak, ahol a nyilak vannak, ezek azt jelentik, hogy csak ebbe az irányba lehet mozgatni ezt a gyűrűt a későbbiek folyamán. Szerintem, ha már itt tartunk, akkor menjünk is végig rajta, hogy ez hogy működik. Ez az úgynevezett Kamea Fa és ennek a mozgatása. Különböző kártyákon fogunk látni lehetőséget arra, hogy mozgassuk a gyűrűt. Lesz olyan, hogy kötelezően 1-et, kötelezően 2-t, kötelező vagy nem kötelezően 2-t. Ha 2-t kell mozognunk, akkor 1-et is mozoghatunk. Ilyen helyzetben ez úgy néz ki, hogy ha kötelezően 1-et, akkor ebbe az irányba a tanítvánnyal például nem mehetünk, mivel itt látjuk, hogy ez a nyíl az egyértelműen lefelé jelez. Ilyenkor el tudjuk húzni ebbe az irányba. Ha 2-t kell mozgatni, akkor feljutunk erre a lótuszra, de a lótuszon soha nem állunk meg, mert a lótusz az alapvetően a fókuszt jelenti, bizonyos kártyáknak van fókusz költsége, és ahogy a Kamea Fán mozgatjuk a gyűrűnket, amikor átmegyünk rajta, abban az esetben tudunk ebből az úgynevezett fókuszjelölőből kapni egyet. Ha van ilyen fókuszjelölőnk, akkor bizonyos kártyáknak van fókuszköltsége, ezt ki fogjuk tudni fizetni vele. Tehát így fogunk szépen mozogni. Nagyon sok kártyán van valamilyen előképzettség igény. Itt például láthatjuk, hogy ennél a kártyánál, vérengző vágásnál csak abban az esetben tudjuk ezt meglépni, hogyha a Kamea Fánkon ebben a támadó pozícióban szereplünk. Erre is később ki fogok még térni. Tehát így mozognak ezek a dolgok.
A tanítványnak még van egy alapképességkártyája, amit a kezünkben tudunk majd tartani. Ez a kártya limitünk felett van, tehát amikor azt mondjuk, hogy 5-ös a kártya limitünk, akkor abban nem számol bele sem az alapképességünk, ez ugye rá is van írva, hogy ez a tanítvány kártyája, illetve az alap fegyver képességünk, ami pedig ez a kártya lesz. Ezek mindig a kézlimiten felüli kártyák, és ezeket minden kör végén vissza is kapjuk a kezünkbe, tehát hogy ezzel folyamatosan tudunk számolni. A Roninnál is láthatjuk tulajdonképpen ugyanezt, neki más a kameafája, tehát a kameafa minden karakternél más, de ugyanúgy nála is megvan ez a kameafa, ami ugyanúgy mozogni kell, neki is megvan az alapképesség kártyája, illetve az alapfegyver kártyája. Most a magyarázat miatt őt is egy kicsit félreteszem, hogy jobban lássuk a dolgokat. Hát íme itt látjuk a tanítványt, aki setupolva van az első mozdulatokhoz. Mik vannak még? Vannak különböző tereptárgyak, ezeket a tereptárgyakat a játék elején kiválasztunk néhányat, többféle van, ezeket közösen elhelyezzük, hogyha 4 tereptárgyat akarunk elhelyezni, akkor mind a két játékos, ugye most 2 játékosos szabályról beszélek, fog kapni 2 tereptárgyat, és azokat szépen felváltva el fogjuk helyezni a kis térképen. Utána elhelyezzük a karakterünket, ajánlott elhelyezni őket a 2 végén a táblának, de mondjuk ide is tehetném, kezdhetnénk itt is, nincsenek szigorú megkötések. A kamea kártyának az értelmezéséhez még annyit hozzátennék, hogy 4 szimbólumot látunk, plusz a kapu szimbólumot. A kapu szimbólum az nem más, mint a semleges, tehát hogy innen indulunk mindig, és bizonyos helyzetekben kénytelenek vagyunk újra itt kikötni, amennyiben el akarunk érni egy másik kamea szimbólumot. Ezek a szimbólumok, a piros az agresszív, a zöld a kiegyensúlyozott, a sárga pedig az eltökélt, ő a lótusz szimbólum, ez pedig az összpontosításnak ugye a szimbóluma. Gyakran van olyan kártya, amin mozgás, tehát a kameafán való mozgást tudunk vele eszközölni, illetve van olyan is, amikor kifejezetten azt mondja a kártya, hogy egy kamea szimbólum váltás történik, tehát mi a piroson vagyunk, és ő azt mondja, hogy válts a zöldre, azt nem úgy kell elképzelni, hogy átugrunk a zöldre, hanem akkor átmozgunk, és ugyanúgy felvehetjük érte a kis lótusz jelölőnket. Nézzük meg, hogy hogyan is néznek ki a kártyák. Ugye ne felejtsük el, hogy a játék úgy fog kezdődni, majd azt is mindjárt megmutatom, hogy fel kell építenünk magunknak egy decket, ami az adott karakterhez tartozó kártyákból és néhány generál kártyából áll, amiket a játék elején válogatunk ki magunknak, különböző szabályok szerint. Ez lesz a következő, amire kitérek. Most azonban nézzük végig, hogy egy kártya milyen információkat is tartalmaz. Először is láthatjuk a kártya, illetve magának a mozdulatnak vagy akciónak a nevét, ez itt egy belégzés. Alatta kulcs szót látunk, itt a támadás. Itt látjuk, hogy mennyi a kezdeményező képesség, tehát a kezdeményező képességnek a száma, akinek kisebb, az fog először jönni. Alatta lévő ikonon a kötelező lótusz költséget látjuk, tehát hogyha ezt akarom kijátszani, akkor ebből 2-t bizony be kell dobnom. Alatta látunk egy ikont, ez jelzi magának a kártyának, hogy ez egy támadókártya, a tűz szimbólum a támadókártyát jelenti, minden típusnak van egy szimbóluma, amit azonnal így az oldalsávról le lehet olvasni. Ezen a sávon látjuk, hogy milyen kamea pozícióban kell lennünk, alatta pedig, hogy mi történik. Ez a szimbólumrendszer itt például azt jelenti, hogy ha ebben a középső, tehát itt állunk, akkor az előttünk lévő, a sréjen balra lévő mezőben, illetve a sréjen lefele lévő mezőben tudunk sebzést okozni, méghozzá felfele 2-t, balra sréjen 2-t és lefele sréjen 1-et. Ha sikerült, akkor átválthatok bármilyen kameára, és itt van még egy kamea sáv, ami pedig azt jelzi, tehát hogyha valóban ezen a kameán vagyok, abban az esetben
milyen plusz akciót tudunk hozzátenni. Ebben az esetben például a kiválasztott ellenfelünknek egy bénítást tudunk adni. Arról majd később. Alatta itt láthatjuk, hogy van egy 4-essel elválasztott mezőnk, ami pedig azt jelenti, hogy ez itt lényegében egy válaszvonal, és a válaszvonal alatt, hogyha mi a 4-es számmal jelölt részét akarjuk használni a kártyának, akkor mostantól fogva a kezdeményező sebességünk 4-es lenne, és az alatta lévő lehetőségeket tudnánk végrehajtani, tehát hogyha mi a zöld kamea szimbólumon állunk, akkor mozoghatunk egyet a megadott irányokba. Ez fontos, hogy mozoghatunk. Hogyha fehér színűek a nyilak, akkor ez egy lehetőség. Ha fekete színű lenne, akkor az kötelező. Illetve azt látjuk még, hogy akár foroghatunk is egyet, tehát hogy egyet elfordulhatunk. Ami fontos, amikor erre ránézünk, hogy ezt nem sorrendbe kell végrehajtani, tehát az is lehet, hogy előbb forgunk és utána mozgunk. Ha a sárgán állunk és ezt játsszuk ki, akkor egy kereső lehetőséget és egy húz egy kő alapú kártyát fog megvalósulni. Amit még ezen itt nem láttunk, az példának okáért ez a szimbólumrendszer, ez az úgynevezett azonnali kártya, ezt mellé tudjuk kijátszani. Itt van egy azonnali, tehát ez rögtön kijátszható, és ez egy hozzáadott értékű kártya, viszont azt mondja, hogy ezt a kártyát hajtsd végre elsőként, tehát itt bármilyen irányba mozoghatsz egyet, bármilyen irányba foroghatsz egyet, és de viszont ehhez 3 lótuszt kell befizetned. Még láthatunk itt a harmadik típusú kártyánál még egy sávot, amit a többinél nem láthattunk. Ez itt azt jelenti, hogy ez a lótuszt, hogyha még pluszba erre ráfizetünk, akkor még milyen plusz lehetőséget fogunk kapni a kártyával. A játéknak egy nagyon fontos lépése, és minél inkább belemélyedtek a játékba, meg fogjátok érteni, hogy miért. Az elején a pakli építés. Egy 40 lapból álló paklit építhettek magatoknak, amiben nem fog beleszámítani a 2 alapkártyátok, ugye ezt, amit rögtön kézben tartotok. Tehát amikor egy paklit építünk, az első maga a tanítvány alapképességkártyája, ami nálatok van, illetve a karakterlapon látható, hogy milyen fegyverválasztékkal rendelkezik a karakter, abból egyet kiválasztva, mondjuk itt én a katonát választom alapból, ez is a kezünkbe lesz. Ezek után kell összeválogatnunk a saját paklinkból, illetve a generál pakliból megfelelő szabályok szerint kell felépítenünk a paklinkat. Egyéb iránt játék szabály ismertetőben van egy ajánlás, amit a kezdetben elsőként tudtok használni. Javaslom nektek, hogy használjátok azt, és később, ahogy egyre inkább belemerültök a játékba, megértitek a játékban a stratégiai lehetőségeket, akkor érdemes elkezdeni egyébként kicserélgetni a kártyákat, kialakítani a saját stratégiátokat, azt egyébként utána szólójátékban érdemes kipróbálni. Mik az alapszabályok? Ez szerintem fontos. Ugye az alapokon kívül van 4 féle kategória, a fa, az acél, az arany és a jáde. A fa alapúból legfeljebb 3-3 darabot építhetsz be a paklitba. Mit jelent ez? Ez rögtön azt jelenti, hogy egy fajtából, tehát hogy néz ki a fa, nézzük először is meg. Itt vannak a fa típusú kártyák, ezekből lehet 3-3 beépíteni. Mit jelent az, hogy 3-3? Itt jelen pillanatban ezt úgy képzeljétek el, hogy rengeteg olyan kártya van, ami ugyanaz. Tehát itt van például a nyugodt védekezésből 3, rögtön maximum 3-at tudtok beépíteni belőle, mondjuk nincs is több, de valószínűleg nem a nyugodt védekezés lesz az, amiből pont 3-at szeretnétek beépíteni. Tehát, hogy 3-3 lehet belőle beépíteni. A második ilyen az acél, abból 2-2 darabot, az aranyból 1-1 darabot, de a pakliban legfeljebb összesen 8 aranykártya lehet, és a jádéből, ami a zöld színű, abból pedig maximum 1 darabot építhetsz be a paklitba. Tehát a jáde az a zöld, utána látjátok, hogy van az aranyszínű, aminek sárga az alja, majd jön a fa
aminek barna az alja, és látható az acél, aminek pedig hát szürkés acélszínű alja van. Ebből kell meghatározott módon összeépítenetek a saját paklitokat. Nagyon sok időt töltöttem el azzal, hogy összeállítsak egy olyan paklit, amivel utána harcba merek szállít, meg kell ismerned hozzá az összes kártyát. Én ajánlom mindenkinek, nagyon sokan gyorsan fölépítenek egy paklit, elkezdenek játszani, nagyon jó bevezető a játékba, hogyha építesz magadnak egy paklit, és tényleg el is olvasod, hogy azokon a kártyákon mi van. A későbbiekben a saját paklid a saját stratégiát tulajdonképpen. Lehet, hogy random jönnek, de ugye 5 kártya mindig a kezedben van, ezekből fogsz táplálkozni, így tudod kialakítani a saját harc stílusodat. Hogyan is megy a játékmenete? Mielőtt belekezdenék. Fontos még egy kártyatípus. Látjátok ezt a kis szimbólumot az alján, ez azt jelenti, hogy ez egy előkészített kártya. Ha ilyen van a paklitokban, akkor ezt még a kézbe vehetitek, mielőtt a kártyahúzás elkezdődik. Tehát ezekre van lehetőség. Én ezt most meg is teszem. Tehát ez lesz egy kártya, ez még mielőtt. Akkor van a 2 alapkártyánk, ugye, ami a alapképességkártyánk, ez nem számít bele a kézlimitbe, sem pedig a 40-es pakliba. Ezt kivettem, tehát hogy jelen pillanatban 1 van a kezemben, ez a 2 nem számít bele. Felhúzok még 4 kártyát. 2, 3 és 4. Ez lett most így a kezem. Tehát, hogy ez van a kezemben, amikor megkezdődik a játék. Ugyanez megtörténik nyilván a másik oldalon is. A játékmenet a következő fázisokból áll. Húzz egy lapot, válasz ki egy lapot, utána egyszerre felfeditek a lapot, majd végrehajtjuk a lapokat a meghatározott sorrendben, és utána dobj el a kézlimiteden felüli lapot, hogyha szükséged van rá, illetve lényegében akkor akárhány lapot eldobhatsz a húzás előtt. Nézzük meg, ez hogyan is történik. Tehát megvan az 5 lapunk, mind a ketten húzunk egy lapot, kiválasztunk egy lapot, hogy mit is szeretnénk csinálni, én mondjuk például mozogni szeretnék leginkább. Ez egy érdekes kártya, úgyhogy én ezt fogom választani, akkor én ezt ide leteszem, és mondjuk random húzok egy lapot az ellenfelemnek, ezt egyszerre fel fogjuk fordítani. Ő egy szélsebes blokkolást választott, én pedig egy mély meditációt. Az 1-essel én fogok először érkezni, ő csak másodszor. Azt mondja, hogy itt meg van határozva, hogy először mozoghatok bármerre, és utána el is fordulhatok, hogyha akarok. Méghozzá 2 is fordíthatok a karakteremen. Mindig a kártyán fentről lefelé haladunk a végrehajtásban, ez egy fontos dolog. Tehát itt ebben az esetben lépek egyet, nem szeretnék most elfordulni, és ez nem kötelező, hiszen nem fekete színű, mint például a settengető tigris mancsnál, ott látjuk, hogy itt fekete színűek ezek a nyilak, tehát itt kötelező lenne. Tehát léptem, és utána azt mondja, hogy amennyiben én a sárga kamea szimbólumon állok, akkor elvehetnék egy lótuszt, nem ez történik. Szóval, hogy húzd legfeljebb 2 kártyát, vagy nézd meg az ellenfelet kezét, és válts a sárga kameára. Én ebben az esetben a második részét fogom választani, tehát megnézhetném az ellenfelem kezét, ami nem egy rossz dolog, és átváltok a sárga kameára, azaz a kameragyűrűt ide húzom. Tehát, hogy legközelebb, hogyha egy olyan kártyám van, mint például a mély meditáció, ahol a sárga színű kamea pluszt ad, tehát elvehetek ingyen egy lótuszpontot, ha ezt fogom kijátszani, amíg itt vagyok, akkor ezért fogok tudni választani, illetve venni teljesen ingyen egy lótuszt. A játék egyébként ennyire borzasztóan egyszerűen működik. A következő lépés ugye ez volt, hogy felfedtük, végrehajtottuk, majd utána ugye ez átkerül a dobópaklinkba,
megnézzük a kézlimitünket, mert láttuk, hogy most húzhattam volna például 2 kártyát is, illetve itt van egy olyan lehetőségünk, hogyha van olyan, például az ellenfelünk mozdulataira úgy akarunk reagálni, hogy eldobunk kártyát, mert hogy szeretnénk, tudjuk, hogy mi van a paklinkban, más kártyákat szeretnénk felhúzni, itt tulajdonképpen bármennyi kártyát eldobhatunk. Ha saját kártyánkat játszottunk ki, tehát a tanítványnak az alaptulajdonos, az alapképesség kártyáját, vagy az alapfegyver kártyáját játszottuk ki, abban az esetben ezeket automatikusan nem a dobópakliba tesszük, hanem visszavesszük a kezünkbe. Tehát ez egy ilyen bárhányszor kijátszható kártya az én értelmezésem szerint. Tehát, hogy ez lenne az eldobás, nekem most megvan ugye az 5-ös kártyalimitem, és akkor tulajdonképpen kezdődne az új kör. Ennyi lenne a játék. Mi történik akkor, hogyha valaki sebződik? Tehát, hogy milyen hatások vannak még a játékban, ez még egy nagyon fontos része a játéknak. Ugye itt látjuk ezeket a kártyákat. Ha példának okáért ezt a kártyát játszottam volna ki, ezeket lefordítom, hogy ne zavarjanak, és eldobom a kártyát. Ha egy lótuszt befizetek, még fordulhatok is, de alapvetően én így állok jelen pillanatban, és pont előttem áll a Ronin, akkor ő egy sebzést kapna. Tehát ha sikerült megütnünk, akkor húzunk egy sérüléskártyát. A sérüléskártyából, hogyha 5-öt húztunk már, tehát 5 sérüléskártyánk van, azaz amennyi a karakterünkön látható életerő, akkor instant elvesztettük a játékot. Ebből kifolyólag érdemes azt az aranyszabályt követni, hogy üss, ha tudsz, mert alapvetően ez az 5, ez nagyon kevés. Még 3 kártyatípusról kell a csata közben beszélnünk. Az egyik az úgynevezett bénítás, például itt egy kártya, ahol látjuk, hogyha a kameafán, a vörös szimbólumon vagyunk, akkor az ellenfélnek húznia kell egy bénítást. A bénításról annyit kell tudni, hogy beleszámít a kézlimitbe. Tehát ő fel fogja ezt venni, egyel kevesebb kártyája lesz tulajdonképpen, mert a kör végén úgy kell eldobnia, hogy ez beleszámítson a kézlimitjébe. Szintén, ha a karakter kézlimitjével egyenlő számú bénítás kártya van a kezébe, valakinek instant elvesztette a játékot. A másik ilyen kártyával előidézhető probléma az a békjó. Ez pedig, amíg aktív egy ilyen békjó, az egyel csökkenti a kijátszott képességkártyáit kedvezményes sebességét, legkevesebb egyre. A kör végén forgasd el 90 fokkal jobbra, majd dobd el, amikor újból a kezdeti helyzetbe kerül. Tehát, hogy lényegében, amikor vége a körnek elforgatjuk, a következő körben megint, és amikor újra a helyén van, akkor eldobjuk, és onnantól kezdve nem számít. Ez a békjó, és az utolsó kártya, amiről beszélnék, az pedig a bénító méreg. Keverd ezt a kártyát a paklid felső 5 lapja közé, ha ez a kártya a kezedben van, képességkártya választáskor ezt kell választanod. Ad abszurdum, abban a körben semmit nem fogsz tudni csinálni. Tehát ezek azok a kártyák, amik a csata közben még előtérbe kerülnek. Még egy utolsó dologról szeretnék beszélni, azok pedig a tereptárgyak lesznek. Szóval tereptárgyak. Most feltettünk 2 sziklát és 2 ilyen lapkát, ami súlyom lapka, tehát az abszurdum, hogyha valaki belelép, aznak nem fog örülni. Minden tereptárgy okoz valamit, van amelyik megsemmisíthető. Tehát például van bambusz, ha a bambuszra rá tudunk sújtani, akkor a bambusz után eltűnik a térképről, viszont ha példának okáért neki megyünk egy sziklának, hogy tudunk neki menni egy sziklának, bizony elképzelhető, hogy kénytelenek vagyunk olyan kártyát választani, amivel neki fogunk menni egy sziklának. Abban az esetben rögtön kapunk egy bénításkártyát, és kapunk egy békjó kártyát is. Ilyen dolgokat okozhatnak a különböző tereptárgyak. Rengeteg tereptárgy van, a cseresznyefától elkezdődően, a virágzó cseresznye gyönyörű egyébként, virágzó cseresznyefával elkezdődően, a bambuszon, az égő csónakon, mert van egy másik kis térkép is, ami egy hidat ábrázol, vagy egy holtesten keresztül sokféle tereptárgy van, minden tereptárgynak más és más hatás
választásmechanizmusa van, ezek kiválóan benne vannak az egyébként nagyon jól megszerkesztett szabálykönyvbe. Most én azt gondolom, hogy ennyi szabály ismeretével már nyugodtan elkezdhettek játszani. Ne rémüljetek meg a bonyolultságától, igazából nem annyira bonyolult. Nagyon szépen le van írva minden a szabálykönyvben, ha valahol elakadtok, fel tudjátok lapozni, bele tudtok nézni, de amit ebben a videóban elmondtam, az alapján el tudtok kezdeni játszani, szerintem az alapokat meg lehetett érteni belőle. Nem sokára fogunk jelentkezni egy gameplay-jel, ahol 3/4 órában végigjátszunk, vagy fél órában végigjátszunk egy csatát. Azt gondolom, hogy ott minden apró dologra választ kaptok, de ne várjátok ezt meg, kezdjetek játszani vele, mert egyáltalán nem bonyolult. Nem kell a haladó szabályokat bevonni, a kártyák egyértelműek, úgyhogy hajrá! Én ennyit szántam szabályismertetőnek. Most ez volt a Senjutsu. Remélem tetszett a videó. Azt gondolom, hogy mindenképpen, aki egy kicsit is szereti a japán kultúrát, vagy most ráült a Shogun sorozatra, érdemes kipróbálni, érdemes játszani, nagyon hozza a hangulatot, nagyon igényes a játék, minimális szerencse, sokféleképpen felépíthető stratégia, nincs két ugyanolyan játék, a paklidat, mivel ahogy bemutattam, ti állítjátok össze, ezért nagyon sokféleképpen lehet lejátszani egy játékot, már jönnek hozzá a kiegészítők is, ha bírja a pénztárcátok, úgyhogy mindenképp ajánlom kipróbálásra. Ha tetszett a videó, ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra, és bekövetni minket a Facebookon. Sziasztok!